Hát hölgyek, urak, üdvözlünk mindenkit a Rock Pagodába. Ez most egy nagyon kis, ízelítő lesz, ugyanis április, de mondd el. Tehát, igen. Sziasztok, én is köszöntök mindenkit, Cserekér Csongor vagyok. Valóban ez egy ízelítő, egy promó. Április 5-én itt a Rock Pagodában, az ismert Rock Pagodában fogunk egy könyvbemutatót tartani. A Hűtlen című könyvemet fogom bemutatni azoknak, akik eljönnek, remélem sokan lesztek. Lent fogunk ülni a szokásos Igen, megmutatjuk, tehát ez úgy fog kinézni, hogy bejöttök ide, itt így körülnéztek, itt lesz egy kis meglepetés majd, tehát ezt nem lőjük le, kis meglepetés. Ez azért van, ez a rács itt, hogy aki lemegy, az ne jöjjön föl. Tehát ez egy ilyen visszatartó, igen. Itt gyertek utána, mutatom a helyet. Tehát itt szépen így lejöttök, lehet ülni a lépcsőre, lehet ülni mindenhol, nálunk minden szabad, és itt lesz a riport. Igen. Ami azt jelenti, hogy úgy lesz berendezve, hogy itt lesz a Csongor, mellette lesz a kérdezőtárs, aki egy nagyon fontos személy az életében. Igen, a feleségem elárulom, tehát ő fog engem kérdezni, tehát itt fogunk mi ülni, és itt igen, lesznek még székek lehozva, tehát itt lesz nagyjából egy 10 szék, szépen elrendezve, vagy még több, és akkor lehet kérdezni, és lehet mondani azt, hogy hát, kedves Csongor. és mondja, ma, amikor az emberek már olvasni nem akarnak, miért vetemedik egy normális, médiás emberke, hogy írjon egy könyvet? Ez nagyon jó kérdés. Hát eleve, hogy megtalált a téma, tehát ez a könyv egy szerelmi háromszögről szól, amiben a Dávid, a főszereplő, ugye megcsalja a barátnőjét. Ez nem egy szép dolog, de amikor szakítani szeretne a szeretőjével, akkor a szerető viszont becsapja őt, mert azt mondja neki, hogy szedi a fogamzásgátlót, de nem, és teherbe esik úgy, hogy a Dávid ezt nem akarta, csak azért, hogy magához láncolja a férfit. És ebből alakulnak ki a bonyodalmak, ami oda vezet, hogy Dávid öngyilkosságot is kísérel meg, az egész könyvet nem akarom spoilerezni, tehát elég összetett az egész. Tehát én azt kell, hogy mondjam, hogy a könyv abból egyrészt azt az utat mutatja be, hogy Dávid eljut oda, hogy megpróbálja az öngyilkosságot, és utána pedig abból a könyv második fele pedig abból, hogy ebből a nagyon lentből hogyan próbál újra visszatalálni az életet. Tehát tulajdonképpen, hölgyek urak, nem lelőve a könyvet, a könyv azzal kezdődik, hogy egy nagyon erős felütéssel. Tehát ez a főszereplő, a Dávid, öngyilkos lesz. Az, hogy sikerül vagy ne, lényeg az, leugrik, megugrik, tehát valamit csinál, nem lövöm le, ezért nem akarom lelőni, igen. Valamit csinál. Aztán kiderül, hogy ennek mi az eredménye, és kiderül, hogy jutott el idáig. Annyit elspoilerezhetek, hogy azt mondtad, hogy ezt a valóság ihlette dolog, és picit évfordulója is lesz a dolognak, ennyit elmondhatunk, többet nem mondunk el, de a lényeg az, hogy épp ezért néztük ezt az időpontot, mert hogy kicsit apropóját is adja ennek. Tehát április 5-ét gyertek itt, és mondj csak. Igen. Könyvet lehet majd venni? Elárulhatom, hogy igen. Tehát, hogyha sikerül meggyőzni titeket, tehát felkelteni az érdeklődést a könyv iránt, igen, utána meg lehet vásárolni, és mindenkinek természetesen dedikálom is. Alá is van ilyen dedikáló pecséted, vagy kézírása? Kézzel. Tehát azt kérem, hogy egy Pirikének szeretettel, akkor leírod, hogy Pirikének szeretettel. Így van. Hát kedves Pirikék, akkor tessék jönni. És Károlyok is jöhetnek. Minden. Hogy volt ez régen, hogy tudod, volt a móka, záró Miki mókatára, de ha tetszett. Igen, és írtak a nevek. Tehát, hogy kb. így fog kinézni. Kedves feleséged, Viktória, német Viktória, ő fog kérdezni. Igen, tehát nagyon röviden úgy tervezzük, hogy itt ugye egy helyet foglalunk mi ketten itt kinti a székeken, és akkor ő kérdez engem, tehát hogy honnan jött az ötlet, hogy valósítottam meg, kicsit vázoljuk a problémát is, amiről a könyv szól, utána én 4-5-6 részletet felolvasok a könyvből, és utána jöttök ti, hogyha
van gondolatotok, kérdésetek, azt felteszitek nekem, én meg válaszolok rá, ha tudok. Én is kérdezhetek? Igen. És föl is vehettem ezt az egészet? Hogy megnézem? Természetesen. Akkor látni fogja. És hogyha valaki kommentbe kérdez? Hát utána természetesen arra is válaszolok. Tehát mindenre igyekszünk kielégíteni minden igényt. Tehát jó, akkor hölgyek, urak, tessék követni, tessék kommentbe és tessék nagyon durva, kemény kérdéseket föltenni, mert biztos, hogy meg fogja válaszolni az író úr. Tudom, hogy ez a könyv most promó, meg fut, meg minden, de van már a fejedben egy következő? Van. Ez a könyvet is lehet folytatni, az egy későbbi történet. Egy teljesen más sztori van, aminek most már lassan a végére érek. Az se könnyű témát feszeget, annak elárulhatom, az a címe egy modellmunka, de a modellkedésnek egy olyan aspektusát mutatja be, egyik szereplő, abban van rész, amiről ugyanúgy tudunk, de nem nagyon beszélünk. Ennyit mondhatok erről. Azt mondják, mindenki képes egy könyvet megírni. 2 már nehezen. Hol az a szerinted az a vízválasztó, amikor azt mondják, hogy na ez igen. Ez. Valóban, tehát egy önéletrajzi jellegű könyvet, vagy valakivel történt valami nagy kaland, és azt megírja. Igen, valóban, ahogy mondod, az úgy általában összejön embereknek. Valóban a következő azért nehéz, meg azért kitalálni egy történetet mondjuk teljesen fejből, tehát nem úgy, hogy megtörtént velem vagy valakivel a közel hozzátartozóim közül, az már egy nehezebb történet. Én annyit spoilerezhetek, hogy ez a második könyv, ennek egy rövidített változata 20 évvel ezelőtt már elkészült, csak most felturbóztam még 100 oldallal, de ha majd a harmadiknak nekiállok, akkor én is, ahogy te mondod, akkor azon abban a nehézségbe fogok beleütközni, hogy akkor azt viszont teljesen ki kell újból találni, tehát egy újabb történetet, de azért megvan már az is a fejemben. Mondd csak, egyszer láttam egy riportot a Stephen King-gel. Ő az egyetlen, aki így, és ő úgy csinálja, hogy ilyen kis cetlikre ráírja a karakterek nevét, és van egy út, hogy ez itt akkor találkozik, tehát fölvázol egy vonalat egy táblára, vagy valamilyen papírizére, és mellé rakja a kis cetliket, hogy ki mikor lép be a sztoriba, mi történik. Te hogy dolgozol? Én nem így, de abszolút értem, amit mondasz, és nekem egy kis naplóm volt, mert valóban, tehát amikor elkezded a történetet, hát abban azért van egy 10-20-30 név, tehát áll a nézet, hogy ki is, aztán valóban kell nekem is, egy vastag napló megtelik. Tehát, hogy írod, hogy ez hol van, ebbe a fejezetben ki mit csinált, igen, ez kell, mert ugye az ember, mikor csak 1-2 oldalt írt, mondjuk egy irodalom dolgozat, azt úgy lehet fejben tartani. De amikor elérsz 100, 200, 300, 400 oldalig, ott már azért lapozgatni kéne nagyon, és valóban kell egy ilyen napló, vagy hogy a király csinálta, ő pedig kitette a táblát, vagy a táblára ragasztotta a neveket, valóban kell hozzá. Mondd csak, amikor dialógokat írsz, párbeszédeket, és férfi-női párbeszédet, mennyire nehéz belehelyezkedni egy női valóságba, egy női aspektusba? Hát ez nyilván egy férfinak ez nehéz, de hát ilyenkor merít az ember az életéből, tehát akinek azért nem 1, nem 2, nem 3 kapcsolata volt, annak azért van, ami rálátása, azért van, hogy egy nő hogy gondolkodik, természetesen egy férfi teljesen nem tudja ezt visszaadni, de azért nagyjából el tudjuk képzelni, meg hát a saját példánk, hogy velünk mi történt egy nő által, és akkor vajon próbáljuk kitalálni, hogy vajon mi történhetett. Mondj csak, van olyan, most de mindegy, megírtál valamit, és mikor visszahoz, hogy úristen, ezt mondta valamikor, és úgy visszajön, tehát ez megtörtént. Betetted egy szituációba, valaki mondja valakinek, és mindegy, hogy férfi vagy nő, de ez elhangzott, ezt nekem mondták, vagy hallottál. Abszolút, igen, persze, én is, sőt, nekem is ugyanúgy, hogy beemelek. Tehát mit tudom, ami megtörtént, vagy 10-20 éve, amíg hallottam, vagy akár egy hónapja, az ember az beleteszi, igen. Hát gondolom ti is, amikor olvastok, hogy hát ez én is mondhattam volna, vagy én is hallhattam volna, vagy én is hallottam, ez az érzés megvan. De nyugtass meg, hogy úgynevezett konzervszövegen nem dolgozol. Ugye, mert nagyon sokszor van, hogy nézek egy sorozatot, és akkor azt mondom, hogy ez már abban. Tehát veszik elő ezeket kicsit átírják a neveket, és akkor van egy párbeszéd, és 5-6 változatban az már megvan, csak át kellene neveket. Nem, hát azért igyekszem, tehát nyilván az olvasók, vagy ti majd eldöntitek, hogy igazam van, de nem. Próbálom azért úgy megírni, hogy igen, életszerű legyen. Tehát, hogy az most járt, az a beszél, igen, tehát, hogy ne legyen mű, ahogy mondod is, hogy az tényleg, mint ahogy most beszélgetünk. Mintha ezt a beszélgetést egy az egyben leírnám, és akkor ez ebben elhangzana. Nyilván az ember kicsit azért
íróként itt finomítja, de ez a beszélgetés, amit most köztünk van, ez egy élő beszélgetés, miért ne lehetne ezt megírni? Búcsúzol még egy provokatív kérdés, ez pedig az, van olyan karakter ebbe a könyvbe, a Hűtlenbe, amelyiket nagyon szereted? Van. Nem kérdezem meg ki, ezt majd tessék eljönni a könyvbemutatóra, és akkor talán megtudjuk, de úgy gondolom, hogy ugyanis pont a Stephen Kingtől hallottam, hogy neki vannak kifejezetten kedves karakter. Ami nem lett olyan sikeres könyv, de valamiért neki az a karakter, és volt, hogy beemelte máshova. Tehát visszaköszön egy későbbi könyvébe egy olyan karakter, aki mint a 20 évesen írt valami no-name könyvet, vagy regényt, és vissza, mert nagyon kedvelte. Igen, hát ezek vannak, persze. De ez meg ugye azért próbálja az ember azért úgy megírni, hogy a néző, vagy az olvasó döntse, hogy nekik is. Az olvasó nem biztos, hogy az a karakter lesz szerethető, vagy kedvenc, aki az írónak. Hát ez benne van. Szóval végezetül, uram. Tehát egyrészt, aki fölmegy a te oldaladra, a Facebookon, az látja, hogy rengeteg könyvbemutató van, tehát te meg vagy található. Úgyhogy tessék menni a könyvbemutatókra, ez az első. Várok mindenkit. Lesz, jövő héten úgy tudom a Szamosban lesz. Így van, az itt lesz Szentendrén. Itt lesz, igen. Az egy kicsit más, mint ez a Proppagoda, de ugyan oda is el, ide is. Tehát hogy ide is várunk mindenkit szeretettel, és oda is várok mindenkit szeretettel. Igazából én azt gondolom, hogy minél több helyre el tudod vinni a könyvedet, annál jobb. Én is így gondolom. Mert ez a legfontosabb. Ez az egyik. A másik pedig, tehát kövessenek téged. Rendeljenek könyvet, de a legfontosabb, jöjjenek el bármelyik könyvbemutatóra, most mindegy, miénkre vagy bármelyikre, és ott kérdezzenek, érdeklődjenek, mert nem csak a könyv lehet érdekes, hanem az író is. Így van, így együtt a kettő, tehát érted, főleg úgy, hogy most ezt a könyvet még nem olvastam, de az is eljött, aki esetleg már olvastam, mert ez egy Szentendrén azért volt, aki már vásárolt tőle, azt is várom szeretettel, de éppen itt vagyok, tehát meg lehet olyan dolgokat kérdezni, ami érdekel titeket pontosan, hogy ha mi eszedbe jut egy könyv olvasása közben, és de megkérdezném az írótól, hát én most itt leszek tőle, meg lehet kérdezni. Jól van, hát uram, akkor április 5-e délután, azt hiszem 5 órától 17 óra, van, 17, 5 órától tessék jönni, és akkor könyvbemutató, utána meg közönség találkozó, meg lehet kérdezni, meg így mindent van. Lehet. Ráérünk, tehát nyugodtan, nincs lehatárolva. Így van, tehát nincs időhatár. Egy kérésünk van, azért a Proppagoda oldalt ne rúgjátok ki, mert ebből csak egy van. Szóval nagyon szépen köszönöm, hogy most rendelkezésre álltál, és ha megengedtek, a végén egy nagyon kedves megjegyzést tennék, ez pedig az, hogy nem elég, hogy valaki jó író, hogy jó könyvet ír, de azt olyan érdekesen kell eladni, olyan érdekesen kell megmutatni, mert hogyha engem elkezd érdekelni a te személyed, akkor azt mondom, hogy milyen könyvet ír. Tehát, és ezt úgy látom, hogy te nagyon, nagyon ügyesen és jól csinálod. Igyekszem, igen, ez nekem is új, tehát első könyves vagyok, és az eladás, vagy a promótálás is egy új terület számomra. Azért mondom, gyertek, örömmel várunk titeket szeretettel. Jó, nagyon szépen köszönjük, és végezetül még csak annyi, egy nagyon egyszerű mondatot, kérnék szépen elbúcsúzást. Gyertek, vár a Proppagoda, és én is. Sziasztok! A föld kerek, mindig lesznek rokkerek. És igaz, hogy a könyv hűtlen, de ne legyetek hűtlenek hozzánk. Igen, az jó. Köszönjük szépen! Akkor várunk mindenkit április 5-én 5 óra. Nagyon egyszerű megjegyezni, 5-én 5 óra. És Proppagoda, gyertek! Sziasztok!